Próbáltam inkább arra hangsúlyozni az egészet, hogy frissek legyünk a mai mérkőzésen, mivel tudjuk, hogy a Debrecen egy nagyon jó csapat. Van benne külföldi is, van válogatott játékos, és külön egy picit figyeltünk rájuk is, hogy kell levédekezni, hogy kell ellenük támadni, de remélem, hogy azért jól fog sikerülni a mai mérkőzés. Tavalyi csapat az nagyon fiatal volt, sokkal jobban visszaálltunk, és a védekezésre koncentráltunk, és kontraktra helyeztük a hangsúlyt. Ez a csapat, ez már egy egészen más csapat, itt már mi akarunk támadni, mi akarunk dominálni, ugye akár egy mezővill ellen is, ami sikerült is ugye rövid ideig, és ennek következtében sok gólt rúgunk. Az, hogy sok gólt kapunk, az pedig azért van, mert ezáltal, hogy dominálni akarunk, le akarunk támadni, és egy egészen új letámadási formát használunk, ami még nem sikerült teljes mértékben. Az előjelek alapján izgalmas mérkőzésre volt kilátás a zsinórban három bajnokit nyerő Aramis debreceni vendégjátékán. Az első 20 percben a várakozásoknak megfelelően mind a Deac, mind a zöldmezes budaörsiek előtt számos lehetőség adódott a gólszerzésre. Belementünk ebbe, ők is, ahogy tudtak, kontráztak, jöttek. Igazából az első félidőben kellett volna nekünk ez a gól. Lett is volna rá alkalmunk, nem sikerült megszerezni, így nehezebbé tettük magunknak a mérkőzést. Az, hogy 0-0 lett a félidő, az nem mutatja a reális játékképet, mert azt gondolom, hogy lehetett volna 3-3-4-4. A második félidőre kicsit elfáradtunk, azt érzem, hogy jobbak voltak erőlétileg. Nagyon egysíkú volt a támadásunk, abszolút az egy az egyet erőltették a játékosok. Ugye ez az egyik módja az ellenfél védelmének a megbontásának, de ők csak azt erőltették. Ugye ki is gyűlt a kisbüntető, nem sikerült sajnos értékesíteni. Azt kértem, hogy színesebb legyen a támadójátékunk, tehát a centersorunk az rendben volt, de az átcentersorban nagyon kevés volt a mozgás. A második fél időben megérkezett ez a mozgás, és ugye megfelelően koncentráltunk megint a pontrugásunknál szerencsére. A gól nélküli állás egészen a 29. percig tartott, ekkor viszont Szentes bíró Tamás már pontosan célzott. A Deac csapatkapitánya az első forduló után volt eredményes, ám nem tartott sokáig a hazaiak öröme, hiszen büntetőhöz jutott az Aramis, amit Keresztúri Márton nem is hibázott el. 32 perc elteltével viszont ismét a keletiek kerültek előnybe, a hatodik meccsén hetedik gólját szerző Tóth Attilának köszönhetően. A vendégek tehát lépéskényszerbe kerültek. Aránylag a védekezést úgy gondolom megoldjuk, de viszont ott a kapu előtt nem vagyunk elég hatékonyak, de már hetek óta megy ez a dolog, és azért rúgunk ilyen kevesebb gólt, mert úgy gondolom, hogy két gólt most Debrecenbe kapni, az benne van a játékban. De viszont ha a helyzeteket megszámolnánk, mi megnéznénk, hogy hány 100%-os zicserünk volt egy az egybe a kapus, vagy hány 2-1-es szituáció volt, és nem tudtuk befejezni, akkor úgy gondolom, hogy gólokkal kellett volna nyernünk a mai estén. A Deac 2-1-es győzelmével megelőzte ellenfelét a tabellán, és feljött az 5. helyre. A következő fordulóban a debreceniek az Újpesthez utaznak, míg az Aramis a Veszprémet fogadja.